Hello, sziasztok, itt Kovix, és ez egy sorozatnak az első része, mégpedig a belgiai túlélésnek a sorozatnak az első része. Nos, mint a nevéből is megalapíthatjátok, ez egy survival sorozat lesz, és így most neki is állok. Itt is van ez a penész, egyből meg is ölöm, ugye kell a pussi. Die motherfucker. Na, szuper. Szintet meg is kaptuk, és már... Ó, valami elkaptam meg a húsit. Itt is van. Akkor szinte májuk is neki fáj gyűjteni, mert ha belszerít és jönnek a mobok, akkor abból halál lesz. Jó van. Jó van. Első fánkat már ki is ütöttük. Ezt be is craftolom fának. Na, egészen sok fánk lett. Szerintem neki is kell építeni egy esti menedéket. Ja, vagy szóval akkor így arra gondoltam, hogy nem is a földbe, hanem így a levegőbe fogom építeni a bázisomat, illetve bázisunkat, ugye van színem, azért most így megyünk kicsit messzebb az eredeti helytől, amit én kinéztem, mert hát így is csak eléggé közel van a spawnhoz. Ó, itt már van vas is. Szuper. Szerintem itt van. Szerintem ide fogok költözni, mert hát itt van vas, meg ahol láttam itt szenet, meg kisbánya is van. De jó. Akkor itt be is teszem itt a házat. Ez igen nem kell. Ezt így nem fogom kibontani itt a kőblokkokat, hogy szebb legyen a ház, mert én nem arra törekszem most, hogy olyan nagyon-nagyon-nagyon szép legyen. Mindjárt is fejezzük a házat. Jó van, akkor itt kiírtünk egy ajtónyit. Én most csinálok is magamnak egy crafting table-t, akkor is egy barkácsasztalt, mint én ide le is teszek. És akkor maradék fámból csinálok egy ajtót. Egy ajtót. Na, az ajtól kívülről befelé is rakom. És akkor szerintem craftingolok is magamnak egy vagy nem is kell craftingolnom, mert elve itt is van az illetően egy kőcsákány, és ugye most értetek el, hogy tulajdonképpen ez nem is egy saját szerver, hanem ez a Chromecraftnak a szervere, így csak itt a szabadban játszunk. Egyébként nem találtunk rendes szervert, csak azért. Jó, akkor már van 8 vasunk is. Följövök, itt betemetjük, hogy valaki lehessen.
Szuper. Akkor szerintem bajátszok egy kis követ, hogy legyen sütőre, és azt tudjam sütni a húsit, meg egyéb ilyen dolgokat, meg sütőt csinálni. És egyébként valószínűleg a Chromecraftnak a linkje is le lesz a videóban. Remélem. Basszus, már kezdik íhás lenni. Szerintem az operatőröm is. Basszus. Jó, van, szintben ennyi kő már elég is lesz. És jövök a házamba. Bocsánat. Jó van, akkor megcsinálunk a sütőnket. Még az is fontos. Itt is van. És tesszük a vasunkat. És még nincsen fánk. Szuper. De hogyha itt valahol láttam szert, akkor azt még gyorsan kiszedem sötétedés előtt, ami azt jelenti, hogy kell nekem a kőkardom és a kőcsákányom. A többi cuccot pedig valahol le kell még tenni. Nem tudom, mit elkezdtem. Szóval, akkor megyek. Jó van, itt is van a szén, amit láttam. Ki is. Ja, tényleg, és mivel ez egy ilyen közös szerver, amire fel tud jönni vagy 40 ember, hogy le is kell majd Z-módolni a házat. Valószínűleg. Ne tudják szétrombolni a rossz emberek. Szerintem ennyi szén már elég is lesz. Nem akarom kimeríteni az egész szénforrást. Csak nem egy kérdésem, a játék milyen módban van? Békésen, ja. De mondjuk most át is rakom magamat könnyűre. Hogy lesznek-e mobok. És... ott látok egy zombit. Vagy egy játékos volt, nem is tudom. Na jó van. Menjünk be a házunkba. És égessük ki először a húsit. Mindjárt a kaja az még fontosságú. És egyébként az alapszpanolásnál kaptam 32 fákját. Most ki is világítjuk itt a házunkat. Na jó, házunkat már szerintem ma mérföldekre is meg tudnánk majd ismerni, mert szépen ki van világítva. Közben a 2 sültségként ki is sült, és még berakok egy széket. Szerintem én holnap elmegyek kiszedni valamit, ugye egy kis, nem is valamit, hanem fát, mert ugye az majd kell, hogy tudjak chestet csinálni nekem és az operatőrömnek. A székem az meg is sült, még odaadjam az operatőrömnek, hogy fogyassza el, nehogy éhes legyen. Most így berakjuk a vasat sülni.
Egyébként itt látok itt a házunk mellett egy bányát, még ilyesmi dolgokat majd fel fogom fedezni, mert hogy ugye fontos lesz nekünk a vas, meg az egyéb ilyen anyagok. Nos, hát mondom 2 tojáséreket ki is keltetem, ha van. És előtt kiből a kis csirke. És itt van nálam egy fej, ugye az operatőröm egy videó előtt engem szíveskedett megölni, és én megkaptam a fejemet, ezért így ki is teszem. Milyen szép is, vissza a szobának. És most azt hiszem, hogy és azt hiszem, hogyha más is megöl, akkor ugye hogyha engem valaki megöl, akkor ugye megkapja a fejemet. Csak nekem az operatőröm odaadta. És ezért van nálam. Azt hiszem, le is C privátolom a házat. Péter C. Ugye ezzel lehet. És nem lehet C privátolni. Basszus. És bejött egy csirke a házba. Mi nem tudok mire. Ki is ment. Nem szóltam. Egyébként lehet, hogy majd fogok itt halászni. Mert ezt kellene mélyíteni a gödröt, mert ugye ilyen egy blokkos vízbe, így itt nem teremhal, így is lehetne mondani. Jó van. Hogy elnézem, itt már nem is lesznek szörnyek. Hiába van könnyű játék. Szinte mi akkor is megyek fát vágni. Meg ott van egy barány is, majd megölöm a bundájáért, hogy majd ahol tudjak magamnak ágyat craftolni. Ott is van az első fa. Egyébként kár, hogy nem lehet békésre állítani a játékot, vagy illetve nincsenek mobok, vagy ott van pont egy kutya, és azt meg akarom magamnak szédíteni. Tehát egy baj van, hogy nincsenek skeletonok, ezért én nem kapok csontot. És ha nem kapok csontot, ezért nem tudok kutyát szédíteni. Szóval hát így ez a helyzet. Szóval itt egy darabig most így el fogok bénázni. Egy darabig. És most látom, hogy így több fa is van. Nem tudom, akkor nagyon értelmes volt tőlem, hogy így nem a erdőbe mentem, hanem egy kicsit messzebbi vidékre. És az eső is esik. Jó van, szuper. Az a helyzet, hogy nem tudom elállítani se. Jó van. Utálom az esőt. Jó van, akkor itt van a kőkardon, amit ugye már mondtam, hogy alapból kaptam a ezt megölöm, és akkor megyek is vissza a házba. Itt van még klé is. Majd azt is érdemes lesz kiégetni, meg kiszedni. Csirke, szóval. Megint egy csirke beszállt az otthonomba, illetve otthonunkba. És szerintem itt az első résznek vége is van. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok föl és lájkoljatok minket Facebookon, illetve Youtube-on is. Sziasztok!